Na sziasztok! Ez egy újabb War Thunder rész lesz. Most az amerikai repülőket próbálom ki. Most ezt a P-26B-t fogjuk tesztelni. Nem tesztelni, hanem repülni vele. A meccs most kezdődött el. Egy perce kb. Úgyhogy nem maradtunk le semmiről. Ha mégis, akkor nem akarod fogról. Most megpróbálom azt a P-26-ot levadászni. Ami biztos nem fog sikerülni, de azért megpróbálom. Most, hoppá. Pillanatra elvesztettem a szememről. Egyre jobban közeledünk, és megtámadták az egyik csapattársunkat. Yeah. Így egész jó helyen vagy. Hopp. Na jó, mégsem. Én inkább a repülőkre nem támadok, csak úgy van. Ezeket a tankokat fogom inkább, mert ez kicsivel jobban megy. Ezt se tudtam kiszedni. Na, ezzel tudok bombákkal dobálózni. Úgyhogy az még lehet, hogy értelmetlen, hogy rátettem, de kíváncsi voltam, hogy milyen ez az első repülőm, amin jó, ezt is gyönyörűen kihagytam. Ezt nem láttam. Remélem nem csapattárs volt. Pedig olyan sokat vártam, amíg betölt. Na igen, akkor most megpróbálok ügyes lenni és nem meghalni. Nem biztos, hogy menni fog. Most jól nem beszélek túl sokat, csak éppen koncentrálok, hogy ne legyek annyira béna, mint általában. Ez is majdnem megvolt. Majd hogy lezuhanjak. Na, ennyi volt. Nem tudom hány perces. Szerintem 3. Úgyhogy igen. Ez nem volt túl jó. Vlog az holnap lesz. Az holnap biztos, hogy lesz. És holnap majd szeretnék még feltenni talán Fallout 4-et, de inkább Dying Light-ot. Ezt még nem tudom. Ha valaki megnézi a videót, akkor légy szíves, jelezzétek kommentben, hogy Fallout 4 vagy Dying Light. És akkor majd az lesz holnap. Ja. Én megint repülőkkel megyek, de nem amerikaival, hanem szerintem angololdal. Azokat szeretem, azok jobban ki is vannak fejlesztve. Szóval ez az én kis garázsom. Hát itt ugye ők az amerikaiak, ezek az alapok. Nem lett semmi fejlesztve. Itt se lett semmi fejlesztve. Se itt. Pedig itt kéne. Ezek jó gépek. Itt az angoloknál, ahogy láthatjátok itt, na, itt vannak kicsit jobban felszerelve a gépek. Akkor újra játékkeresés. Na, kezdjünk a Hurrikánnal. Eléggé kedvelem ezt a gépet. Ez a legjobb gépem, ami van egyelőre.
igen. Mondjuk ide. Itt sajnos én azokat a pontokat nem tudom lőni, mert nem megyek vele semmire. Ezt majd a bombázók megoldják. Igen, mert igazából nem megyek semmire, hogyha én azokat lövöldözgetem. Így én megyek a gépekre, meg a kicsi járművekre. Igen. Mondjuk azt ott meg is próbálom. Azt. Ha most meglövöm, akkor nem. Nem találom el. Jó, akkor így. Ó, csodálatos. Kaptam plusz 250, nem tudom. Nem láttam. Micsoda kis ház. Hol láttam még ilyen pontot? Ja, most repültem el felette. Ja, meg ott is van. Ja. És ez is megvan. Ez még nagyon jó. Szép és jó. Senki nem próbált meg lelőni. Nem volt olyan helyzet, hogy lezuhanjak. Mindig szép és jó. Na most visszamegyek azért. Nem tudom, látjátok-e, mert én nem. Ezért itt. Na és megtámadtak. Ide bemegyek és talán lerázom. Vagy már nem is követ? De. Ez nem lesz jó, barátom. Akkor én körözgetek. Hát, ha megúgyni. Hát nem tudom vezetni. Majd a repülő nem mozog. Ja, ez ennyi volt. 2 perc, 41 másodperc. Hát az borzalmas. Akkor Gladiátor MK2. Ezeket a 2 szárnyas gépeket én annyira nem szeretem, de most csak ez van. Akkor megpróbálunk egy gépet így a végére, ha már mindjárt végén. Igazából nem tudom hány perces lesz ez a videó, de szembe azt hittem, hogy szembe jön velünk. El fog fogyni a sebesség, nem elfogyni. Na hát ez így jól megmondtam. Ja. Na akkor nézzünk ki valakit. Ki legyen az a szerencsés. Hát nem is tudom, mindenki nagyon messze van. Mondjuk ő pont nem annyira. De ő is megy el. Akkor mondjuk, nem is tudom, 5. Be se fogom érni, hiába megyek 500. Jaj, de túlságosan beértem. Na, itt vagy. Nem hiszem. De, itt van. Jó. Pont nem így terveztem, de...
Meg tudtam sebezni. Még a rádión is beszéltek, hogy jövő. Na, ezt jól megcsináltuk. Én megkezdek szépen. Na jó. Ennyi volt ez a kis nagyon rövid játék. Lesz hosszabb videó is. Csak most ilyenek vannak. Na, köszi, hogy néztetek. Iratkozzatok fel, és ha tetszett, lájkoljátok, ha nem, akkor nyugodtan diszlájkoljátok. Szevasztok!